Ugye most a North Hellraisers meccset fogjuk elemezni, és megnézzük a fontosabb köreit, kielemezzük, hogy szerintünk mit lehetett volna másképp, vagy mi ment el a kör, vagy mi volt az, amit jól csináltak a csapatok. Itt rögtön a North támad, első körben áll lerakót. Hellraisers az alapvetően egy közép védelemre állt fel, tehát az azt átadják, valószínűleg majd egy ritéket akarnak csinálni. A közepet azt elfoglalták, mármint a Hellraisersesek, fel is tolták a patkányt, tisztázták, hogy nincsen senki B környékén, úgyhogy valószínűleg A lesz a kör. És szépen higgadtan az A-védő árámpás az hagyja is, hogy lerakják a bombát, visszavonul, bevárja a társait, és már lehet látni, nagyon szépen felálltak egy A ritékre. Ugye van egy kerülő emberük, Stikó, hogyha jól látom, igen, ő le is lövi a hátsó MSL-t, és aztán itt van egy kis kellemetlen dolog, nagyon szépen a dánok betolják a CT kezdőt. Deadfox elfüstöli ugyan CT-t, hogy a dánokat kizárja, de sajnos rossz lett a füst. Cajun B átlát a füst alatt, így nem tudja szedni a bombát, akinek kéne. Ezen sajnos elmegy a kör, mert így nem tudják megvédeni a szedőt, és ki kell menniük megtámadni a terroristákat, amivel annyi időt vesztenek, hogy már nincs idő felszedni a bombát. Te mit gondolsz, Gabi? Hasonlóképpen a CT elfoglalása meg megvédése azt szerintem mind a két csapat jól csinálta, tehát ott a Hellraisersnek jó volt a setupja, nem volt túl agresszív, illetve a North jól csinálta, hogy flash-sel ment ki, ott szerintem két jó megoldást láttunk, amiben a North nyert. Ez a füst, ez sajnos ezen volt egy lyuk, illetve valamennyire Confignak is megkönnyítette a dolgát, hiszen föl tudott állni a dobozra büntetlenül, és onnét lőni a bombaszedőt. Nem tudjuk, lehet, hogy füst nélkül is elbukták egyébként, mert amikor el van foglalva a CT, akkor elég nehéz azt a kört megnyerni. Na, itt az első fegyveres kört láthatjuk. Itt a North egy A-füstös kört imitál, miközben ketten jönnek alsóból. A kör lényege itt az nekik, hogy az A-védőket, meg a közvédőket oda vonzák A felé, és azért a két alsós itt hátba lője a többieket, ami csodálatosan fog egyébként nekik sikerülni. Angel ugye keresi a lurkert, középen kereste a lurkert, nem alsóba, Stikó elveszti a párbajt, valamint Config lelövi Foxot moziban. A moziba boostolta a két alsós, tehát mind Foxot, mind Angelt elkapták off-guard. Hát teljesen összejött tehát ahogy megvolt ez a kör tervezve, úgy is lett kivitelezve. Igen, ugye alapvetően amikor beesnek ezek a füstök, amik az A támadásnak a jellemzői, hogy esik egy CT-re, esik egy jungle-re és esik egy a lépcső tetejére, akkor ugye rögtön az a alapvető dolog, hogy mindjárt jön az A támadás, jön a házból 2, meg azért rámpáról 3. Nos, abban zavarta itt meg a Hellraisers-t a North, hogy a két embert ugye felküldte patkányból, és Angel meg elment fölöttük. Tehát nem hallotta, hogy jön a patkány, szépen kitolta a közepet, hogy infót szerezzen, nincsen véletlenül középen ember. Őt is lelőtték, utána a boost után még maradék két embert szedtek, úgyhogy ez egy védhetetlen kör volt ilyen szempontból. De az lett volna még itt nagy dolog, hogyha vagy egy darab A-védő valahol a rakómban, vagy a CT-s ugrál a füst mögött, és van infója arról, hogy gyerekek, ide senki nem jött föl. És akkor elindult volna egy olyan gondolat, hogy ez csak egy terelés, vagy itt csak valamit akartak, senki nem jött fel az ég egyatt a világon. Szóval ez tette igazán hatásossá ezt a kört, hogy semmi infójuk nem volt arról, hogy mi történik ám. A hatodik körben járunk, ez lesz végül az első kör, amit a HR le tud majd hozni. Azzal indul az egész, hogy Fox fedezi közepet, amint megjön a foglaló smoke, Angelnek dob egy flash-t patkányba, erre a flashre Angel ki tud nézni, letisztázza, hogy patkányban van-e valaki. És szépen lassan előre is megy, és megnézi, hogy hát, ha jött valaki B-re. Na és ez az, ami meg fogja hozni az entry fraget neki, mert hátba tudja lőni Magixot. Ezzel megvan az info arról, hogy nincs B-támadás, középen is az árámpán lehetnek az emberek. Valószínűleg a többiek hallják és tudják, hogy jön a rövid támadás, ezért Zero már rá is fordult, szed is egy embert. Innentől kezdve egy kicsit kezd szétesni a Northnak a támadás, a Rubinho visszamegy a létrásszobába, egy kicsit megállnak, hogy hát tudnak valami freget szerezni, közben a B házat tolja előre Config és Cajun B.
Innen már nagyon nehéz helyzetben van a North, azt tudni kell, mert 3v5-ben vannak. Hellraisersnek minden információja megvan a pályáról, hiszen Bondik kitolta a rámpát, és ő is látta, hogy nincsen ott senki, tehát pontosan tudják, hogy ez B-ház lesz. Angel szed is még egy embert B-házban, és Rubinho még megpróbál bejönni röviden, de aztán teljesen összezárják őket, és nem. Tehát ez így teljesen szétesett ez a támadás. Amit a körről elmondtál, az szerintem is helytálló. Itt az entry szerzése jó volt Angelnek, és utána ez a területszerzés, átzárások, forgások, kitolása a végén rámpának, stb. Szerintem jól, ezt mind jól csinálta a HR. Jó map control volt végig, 3v3-ba ment be az a B, tehát király volt minden. 8. körben vagyunk, ismét fegyveres, 5-2 az állás. Egy sima füstös átfogunk, egy ilyen klasszikusabb fajtát látni a North-tól. Nagyon szépen el van rendezve itt minden flash, minden smoke, ellengránátokat megvárják. Újra megy a flash, újra megy a moló, hogy például ne tolják át azt a füstöt ott dzsungelbe, hogyha látjátok. Bondik nagyon jól bújik itt, vár, ott a flash Tikótól, arra szépen ketten együtt kinéznek, és Bondik ugyan nem szerez freget, de Tikó szerez 2-t egyből, nagyon jó csere, és jól számít konfigra is, tehát itt Stikó 3 freget sikerült elszednie, lefüstöli magát, házat molózza, és kizárólag rámpával kell törődniük, le is lőtték. KGB elment egy nagy kerülőre, de 0 számít rá, úgyhogy szép volt. Mindegy lett volna ez, ha a KGB ott marad rámpán, akkor is 1v4-ben maradt volna, úgy talán fregelt volna egyet, de semmi más nem tudtak volna csinálni. A HR ugye számított erre az A-füstösre, és azzal, hogy ez tényleg egy viszonylag simán kivitelezett A-füstös, ott pontosan tudták, hogy mi lesz a dolguk és mit kell csinálniuk. Most ebben a körben megvan az info arról is, hogy nincsen középtámadás, tehát szinte biztosak voltak benne, hogy ez egy teljesen tiszta alapá füstös támadás. Végül aztán nem tudom, hogy KGB miért gondolta azt, hogy jó lesz, hogyha bekerüli ezt az egész dolgot, és ott hagyja a rámpát, hiszen a bombát rámpára rakták le. Tehát még hogyha vel is jött volna, igen, az átkötőből nem látott volna rá egyáltalán. Ez Tikó nagyon jó ütembe ment, mert pont tehát, a bomba igen, már a flash már... Igen, tehát csoda, hogy lerakták. Tehát szerintem az volt a terv, hogy már izét lelőjék. És KGB is azonnal elindul erre a hosszú rotációra, ahogy nem van a bomba, már elindult egyébként. Tehát, hogy annyira gyorsan avatkozott közben a HR, hogy ezt ezért nyerték. Itt a gyorsat azért úgy kell érteni, hogy a bomba lerakáshoz képest, mert a feljövetelhez képest igen. nem. Nem, de direkt erre vártak, hogy az a bomba elkezdjen rakódni, mert az -1 embert kivesz a harcból. Tehát, Pontosan, ugye... pontosan. 0-5-tel indultunk. A Hellraisers elkezdett köröket hozni, nagyrészt annak köszönhetően, hogy Angel egy kicsit agresszívabban kezdett játszani, és CT oldalon elkezdett entriket szerezni, illetve volt ez a nagyon szép visszafoglalás, ami tényleg nagyon simán ment nekik. És utána a félidő úgy végződött, hogy 8 hétre nyerte a North. És akkor itt kapcsolódunk be újra, a Hellraisers támad, és nekik van az első pisztolyos körük. A kör elején gyorsan elfoglalják B-házat, és várnak egy kicsit középen, Dead Fox pedig egy átterelést fog bemutatni, mégpedig úgy, hogy elfüstöli a T-rámpáról az átkötőt, ami segít majd a közepeseknek. Ez a füst, ez totál elzárja az átkötőnek a rövidre való átlátását. Eközben ketten futnak be röviden, és megpróbálják a rövides lelőni. Itt majdnem elbukik a kör azon, hogy Rubinho a pattól kioszt egy pár csúnya fejest, és de végül aztán a házas terrorok megoldják a dolgot, leszedik konfigot, és utána nyomulnak előre. A nagy kérdés ebben a körben, hogy Angel mi a túrót csinál középen, illetve miért nem kerüli be a konyhás védőt. Nehéz megmondani, hogy mi járt a fejében, hogy miért gondolta, hogy rossz ötlet lenne bekerülni, amikor megvolt az infójuk szerintem Magixról, hogy hol van. Mindenesetre bomba elesett, fel kell venniük, és 3v1-ben vannak. Úgyhogy ez minden tök jól alakul. Annyi a probléma, hogy a konyhában lévő Magix nem engedi át őket a lerakóra, és végül le is lő egy embert. Megint elesett a bomba, tudják, hogy hol van Magix, inkább úgy döntenek, hogy mind a ketten ráugranak és lelövik. Ami különben utoljára, vagy hát végül is ez egy jó döntésnek bizonyul, és megvan az első pisztolykörük a Major alatt.
korrekt kört láthattunk szerintem is. Az Angel szerepét én sem nagyon értettem, hogy ez miért változott, vagy milyen infót kapott a társaitól, amiért ez változhatott volna, mert szerintem az a kerülés jó lett volna egy kívülről nézve. De egyébként utána meg így, hogy bement röviden a kör végén, így is megvárták egymást házból, és utána egy félig meddig le is lett trédelve az 1v3-ban. Jó volt ez, tetszett nekem ez a kör. 3v3-ba Fox lőtt egy fontos freget configra egyébként, ami szintén sokkal könnyebbé tette a kört. Nyert pisztolykör után, ugye értelemszerűen a North az echozik, és viszonylag tehát könnyű körszerzési lehetőség előtt van a Hellraisers. Meg is szerzik a kört, de csak Dead Fox éli túl egy darab AK-val, ráadásul az ellenféltől Magix életben marad és elment egy AK-t, és van egy kis páncélja is. Ezek után a Hellraisers kikér egy taktikai időkérést, és elgondolkodnak azon, hogy mit is lenne érdemes csinálni, mit is lenne érdemes vásárolniuk a következő körben. Tehát, mint Cody említette, itt egy force-ot láthatunk a North-tól egy mentett AK mellett. Nem tudom, hogy erre a Hellraiser számított, szerintem egy ilyen tök egyszerűen anti-echo split B-szerűséget akartak bemutatni, bár nem vagyok ebben egyáltalán biztos, de olyan jegyeket vélek felfedezni. Itt most föl eszméltek, hogy hoppá, itt egy koltos van kötőből, akkor ezek bizony vettek. Most visszamennek a közös emberek, beindítanak majd belőle egy át, méghozzá egy olyan át, amiben ketten megterelik B-t, így van, Angel és Zero tereli ugye a B-t, a többiek pedig már egészen közel vannak A-hoz. Zero szépen visszafut A-ra, Angel egy jó damage-et rakott configra, de utána itt meg is ölték. Na és most Tikó benézegetett a srácok rán. A középvédő nagyon lassan rotál ide, tehát két emberrel kell csak dílelniük. A B-terelés hatására ugye a mozis arc az bén volt. Méghozzá le is van nullozva. Ránéztek szépen Stikóék MSR-re. Nullos config is meghal, Rubino pedig menti a fenébe az egészet. Szerintem egy tök jó kör volt, főleg, hogy szerintem így alkalmazkodtak is ebben a viszonyokhoz, amikor rájöttek, hogy itt bizony fegyver is lesz. De ez lehet csak az én hülyeségem, és belelátom. Tetszett, változtattak a kör koncepcióján, és hát Stiko egy állat volt tulajdonképp, szóval arról a két fejről nem tudok túl sokat mondani. A 20. körben járunk, a Hellraisers most már vezet 11-8-ra, és valami oltári hibát csinál a North rámpán, hagyják, hogy Angel két embert letunkoljon főzén keresztül, ráadásul Zero is kiszed valakit, csak Cajun B tudja visszalőni Angelt, és egy 4v2-es szituációt látunk. Stiko már jön átkötőből a bombával, és benn vannak a lerakón. Most övék az egész lerakó, és sikerül innen valahogy a 4v2-t teljesen elbukni. A MSR rálát ugye szinte mindenkire a B-rövidről, és le is lő két embert, és másodpercek alatt ez az egész kör ez szétforgácsolódik. Most az igazi probléma szerintem itt az volt, hogy ha meg volt a dupla entry rámpán, és ugye sajnos középről jött a bomba, ezzel nem lehetett mit csinálni. De hogy miért nem vitték be a lerakó közepére a bombát, ahelyett, hogy megállnak jungle környékén, tehát igazából mind a két ember, az egyik megállt jungle környékén, a másik meg elkezdett kimenni CT rámpa felé a bombával. Hogyha itt Dead Fox a bombával a rakó közepe fele megy, és megvárja, hogy Zero felzárkozzon hozzájuk, akinél különben volt füst és moló is, akkor egy biztonságos helyre tud plantolni, igazából pontosan tudják, hogy hol vannak az ellenfelek. A CT kezdőre visszamenekülő a Cajun B-t látták, valószínű, hogy a B-s védő az vagy röviden lesz, vagy kitolja a B hosszút, vagy akár még konyhából visszajön, de hát hogyha konyhából jön, akkor azt úgyis a mozin keresztül fedezi az ott lemaradt Stikó. És itt egy teljesen felesleges keresztűzbe kerülnek különben. Zero meg csak most tér ide a palaszból, és már 1v2-t kéne lehozni, ami nem sikerül neki. Így van, szerintem is a legnagyobb probléma itt az volt, hogy kialakult kb. Ilyen 1.40-kor már egy 2v4 az ő javukra, szóval itt egyszerűen
türelmesnek kellett volna lenni, és együtt bemenni valahova. Tehát nem 3v2-be, vagy 3v1-be, vagy 3v0-ba bemenni az ára, és akkor utána két oldalról jönnek ránk, hanem 4-en bemenni és lefedezni mindent. Az volt a probléma, hogy ketten nézték ugye CT-t, felállítottak egy Crossfire-t, de ezért Stikónak kötőt, rövidet és dzsungelt is kellett kezelnie egyedül. Tehát 2 emberre jutott egy út, amit lefedezzenek, és Stikóra jutott ez a 2 külön út. 13-11 az állás közben már a Nord javára. Egy ilyen kontaktféle kört fogunk látni, tehát egy flashre fel fognak menni ára a HR-esek. Nem tudom, hogy most itt pont B mi történik, egy terelést próbál, illetve egy entry próbál Zero eszközölni, de a North egy középagrót mutat be, szóval ennek nincs sok hatása. Most jött a flash, nagyon szépen felfejlődtek, elfüstölték a dzsungelt, nem engedték, hogy Cajun beszedjen azzal az AWP-vel. A 3-as dobotra nem számított Sikó, de nagyon szépen letrédelte Angel. Úgyhogy eddig nagyon jók vagyunk ebben a körben. Config egy nagyon jó ütemben, egy nagyon jó flash-sel átjön, de tart se ér, ugyanis Bondik vakon lelövi. Rubino szerzett egy freget, amit nem feltétlen kellett volna neki megengedni, de még mindig 3v3-ban jók vagyunk. Most nem kéne trade nélkül kinézegetni. Rubino próbál elmenekülni, Bondikot lelőtték közben, a flank Zero-tól, vagyis a Lurker, inkább ugye ő terelt Bén, teljesen hatásos, Rubinót elkapja offguard. 2v2 alakul ki, megvan nekünk ugye a dzsungel és a kötő. Fox úgy plantolja, hogy fedezve legyen, illetőleg jó legyen majd később Zero-nak. MSL elkapja Foxot. Zero elkapja MSL-t. Kimozog kötőbe. Vagy a Deadcamot akarja átverni, vagy később meggondolta magát. Nagyon jó döntés, hogy beugrott szendvicsbe. Cajun B-nek erről fogalma sem volt, rohadt jó döntés volt Zero-tól. Teljesen kijátszotta és offguard elkapta Cajun B-t. Annyit érdemes talán még ehhez a körhöz elmondani, hogy a Hellraisers támadása egy időre megtorpan, pont azért, hogy bevárják Zero-t, aki hátba tudja kerülni a lépcsőn kellemetlenkedő Rubinyót. És ez azért is nagyon fontos, mert amikor MSL kiszedi a rakon lévő emberüket, akkor Zero legalább egalizálja ezt a helyzetet egy 2v2-re. És aztán most már megvan az info a másik két CT-ről, tehát tudják, hogy mind a két CT a CT kezdőn van, Deadfox le tud plantolni rövidre, amíg Zero tartja neki jungle-t. A 28. körben járunk, a Hellraiser szépen zárkózik fel 14-13-ra. Először egy középfoglalást csinálnak, miközben Zero egy félelmetes entryt lő B-n. A középvédő és az átment B-re egy kicsit megijedtek ettől. Tehát most 2 A védőnk van és 2 B védőnk van. Zero tovább tolja a B házat, miközben a közepet teljesen elfoglalta a Hellraisers. Az a probléma, hogy sajnos a B házat betolják ketten, és Zero-t úgy szedik le, hogy ott nincsen trade. Jelenlegi helyzetben a Hellraiserzé szinte az egész pálya. Tudják, hogy teljesen vissza vannak szorítva a CT-k, közepet teljesen kontrollálják. Sajnos veszítenek egy embert a létrásszobába, majd veszítenek még egyet a moziban, és ez 3v2-re módosítja az emberek állását. És itt van talán a meccsnek az egyik legszebb momentuma, amikor tudják, hogy Rubinho valahol itt lesz röviden, Bondik az B házban jön, és Deadfox meg ott ragadt a létrásszobában. Bondik egy kis zajcsapva elkezd lövöldözni B házban, és erre a zajra fordul el Rubinho röviden, és ez ad időt Deadfoxnak arra, hogy hátba lője. Ezzel megnyílik a B-ler, akkor le tudják rakni a bombát, és kiharcolnak egy 2v2-t. Végül aztán Bondik lelövi konfigot, itt Magix még trédel, de fel kell szedni a bombát úgy, hogy Deadfox ott van az oszlop mögött, és Deadfox kegyetlenül kinéz rá és lelövi, ezzel 14-14 lesz az állás. Amiket elmondtál, így van, ahogy kiemelted, egyetértek vele, végén ez a Bondik-Fox páros, ahogy Rubinót elkente ott röviden, az nagyon szép volt, illetőleg a Zero Entry által, hogy ilyen nagy map control tudtak szerezni, az volt még döntő a körben. 14-14 az állás, 29. körben a Hellraisers egy B támadást fog megcsinálni, felsorakoznak B előtt, és
és berobbannak B-re. Na most sikerül ezt olyan jól megcsinálniuk, hogy emberveszteség nélkül övék a lerakó, 5v3 van, és ilyenkor a North azt mondja, hogy ők meg se fogják próbálni 5v3-ba visszafoglalni ezt a lerakót, és ennek egy nagyon jó oka van. Mégpedig az, hogy ha megpróbálnának most rájuk menni, és ezt a kört megnyerni, és tegyük fel, ez nem sikerül, és 3v5-ben van esély, hogy ez nem fog sikerülni, akkor a következő körbe teljesen tönkre megy a pénzgazdálkodás, és semmi pénzük nem lesz vásárolni. Azzal, hogy kimentenek 3 fegyvert, igazából megalapozzák, sőt adnak maguknak esélyt arra, hogy az utolsó kört kihozzák döntetlenre, tehát 15-15 legyen az állás, és akkor menjen a hosszabbítás. Szóval azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó döntés volt tőlük. Hát így visszatekintve meg kifejezetten zseniális. Az, ami ebben a körben történik, az meg már történelem. Sajnos a Hellraisers nem tudja megoldani. Pont a 2 UMP-sre mennek rá, és nagyon rosszul végződik ez a találkozás, mert 3 embert elveszítenek, úgyhogy csak egyet lőnek vissza. És sajnos a többit is tudjuk, hogy innentől már a Hellraisers nem tudott felállni. De én azt gondolom, hogy nagyon szépen játszottak. Itt a végére, hát sajnos kiestek, de ez szerintem egy olyan meccs volt, ami abszolút, hát hogy mondjam, stílusosan hagyták el a tornát, azt kell, hogy mondjam.